Jövünk vissza mindjárt, és folytatjuk, gyerekek, egy egészen elképesztő történettel, hogy mennyire kell vigyázni az ember elmegy csontkovácshoz. Biztos mindenkinek volt már olyan történet, hogy Kóklerhez ment, mindenkinek volt már olyan történet, hogy Mari Mari ajánlotta, menjen, aztán kicsit megbacírozza a válladat, hát ezt beszéljük át, mert hogy sok a Kókler, főleg...